vagyok, Béla vagyok, egy gombjárban dolgozom, és azt mondja a főnököm, te Béla, ha nem dolgozol rendesen, nyomd azt a gombot a lábaddal is. Béla vagyok, Majka vagyok. Ugye te is hallottad nyár egyik slágerét, a Béla vagyok ott a TV2-n. Na hát itt van az a srác, Főfai Dániel. Ha kíváncsi vagy te is, hogy milyen ember is ő valójában, mivel tölti el a mindennapjait, ne menj sehova, azonnal kezdünk. Akkor kezdeném a leges-legelső televíziós szereplésed, legalábbis ami a nagy kereskedelmi csatornákat érinti. A Sztárban Sztárból ismerhetnek meg a legtöbben. Igen. Egy Béla vagyok című vagy nevezetű slágert adtál elő. Miért pont ezt a dalt választottad? Hát figyeljetek, ez amúgy úgy indult, hogy ugye megtaláltak még előző évben a szerkesztők, és én első körben azért tudni illik rólam, hogy rapper, zárójelben énekes vagyok, inkább a rap vonalat viszem, nem nagyon képeztem magam úgy egy énekből, úgyhogy inkább próbáltam a rappet, de azért próbáltam mutogatni azt, hogy azért van valami tudásom, azért mégiscsak kórusban énekeltem, tehát hogy nekem azért ez a komfort megvan az énekben is. Próbáltam úgy mutogatni, de úgy nem vették nagyon úgy ezt a vonalat. Lehet, hogy tényleg a tapasztalatlanság vagy a képzetlenség hozzátartozóan, és abban az évben, az előtti évben nem is hívtak vissza, viszont ugye lecserélődött ugye a stáb, másik stúdió, castingos csapat vitte tovább, és akkor szóltak, hogy szeretnének újra meghallgatni. Nyilván ez általánosságban, tehát hogy nem azért, hogy engem akarnak, hanem hogy látták, hogy már voltam, és mondom, igazából nincs veszíteni valóm, amúgy is járkálok föl Pestre, most az, hogy van egy kis kitérőm a Róna utcába, benne van a pakliban. És nem tudom, el tudod árulni azt a kulisszatitkot, vagy elmondhatod-e, hogy hogyan nézett ki, hogy adtak-e a szerkesztők neked bármiféle utasítást, vagy tanácsokat, hogy hogyan állj a színpadra, vagy hogy mit választ, vagy ez teljesen saját választás volt? Első körben én ugye komoly énekeket, zenéket szerettem volna, tehát hogy volt egy ilyen gondolatom, hogy én akkor inkább elmennék ebbe a Betonhoffi, Des, Azaria irányba. Aztán ugye én TikTokon is tevékenykedek, most jelenleg 15 000 felül vannak a követők. Gratulálok, a szép. Köszönöm. Igen, előtte, amikor még nem volt ez a Béla vagyokos dolog, akkor 6500-nál voltam. Ugye ide humoros, vicces, poénos videókat, mémeket toltam ki, saját arccal, és ezt ugye látták. Tehát nyilván a szerkesztők azért utána járnak annak, hogy ki is vagy, mi is vagy, és arra jutottunk ki közösen, ha mondhatom így, hogy mi lenne, ha ezt a viccesebb vonalat vinnénk, ezt a geget, és én úgy voltam vele először ilyen óckodva, hogy de én többet szeretnék, én szeretnék jobban kitűnni, meg szeretném jobban csillogtatni a tudásomat, de végül rájöttem, hogy lehetek 1000-ből egy, és az nem biztos, hogy olyan irányba vinni, ahova én szeretem. Ezért inkább abba az irányba mentem, hogy ha amúgy is ezt a humort, ezt a geget, ezt nagyon élem, akkor egy picit robbantsuk fel úgy a stúdiót, hogy nem számítanak rá. Hiszen ugye nem számítottak rá, ez egy teljesen új dolog volt. Igen, és még Majka is felment mellére a színpadon. Egy bulit csinálta. Béla vagyok, egy gombgyárban dolgozom, és azt mondja a főnököm, te Béla, ha nem dolgozol rendesen, nyomd azt a gombot a jobb kezeddel is. Béla vagyok, egy gombgyárban dolgozom, és azt mondja a főnököm, te Béla. Konkrétan egy bulit csináltam, na most nyilván nekem az aggályom az volt, hogy én hogy fogom ezt megoldani. Tudtam, hogy jól fogom megoldani, de ez nagyon kétélű dolog. Tehát egy előadóművészet az nem csak abból áll ugye, hogy te leénekled a csillagos eget, hanem az, hogy azt a milliót, azt a varást, azt megadd a közönségnek, hogy együtt tudjanak veled vibe-olni. Na most nekem nyilván kellett az, hogy úgy álljak föl a színpadra, hogy nekem ott el kell kápráztassam a közönséget, és itt jön az, hogy egy geggel, egy olyan zenével, ami számukra talán életidegen lehet, hogy fognak úgy vibe-olni, hogy közben meg szórakoztassam őket. És én egy szórakoztató
embernek tartom magam, én nem feltétlenül egy előadó művésznek, de inkább előadó művész, mint zenész. Szóval akkor úgy voltam vele, hogy akkor legyen, hogy akkor kihozom. De nem akartam hogy az legyen, hogy felmegyek a színpadra, lejáratom magam, és akkor utána meg röhögnek rajtam. Én nekem alapból fontos a külső, a befelé jövő inger, hiszen abból tudok táplálkozni. Engem az motivál, hogyha tényleg szórakoztatom a közönséget, meg nevetnek. Régen úgy voltam vele, hogy velem vagy rajtam mindegy, de most már azért felnőttem, ott 27 évesen is már úgy éreztem, hogy azért ez picit komolyabban kell, de belevittem a humort, és kijött. Kijött a humor az, ahogy én előadtam, meg az, ami interakciót beleraktam, mert bele kellett, az pont az volt, hogy én úgy álltam föl a színpadra, hogy jó, oké, rohadtul fogok izgulni, rohadtul is izgultam, nem is nagyon izgultam, nem is feltétlenül emlékszem, ugye ott benne van az emberben az adrenalin, nem is feltétlenül emlékszem, hogy miket mondtam, nyilván vágott az a 10 annyi, mint amennyit igen, valójában beszéltünk. Persze, ki kellett azért hozni abból a 10 perc beszélgetésből, hogy élvezetes legyen. Csomó mindenről beszéltünk, megismertek, és ugye úgy konferáltam föl, hogy nem mondtam el konkrétan a számcímét, de hogy tényleg, hogy milliós megtekintés, és valójában, hogy 2,8 millió megtekintéses zene volt, ami nyilván egy gag, nyilván nagyon megosztó, hiszen amúgy meg egy blőd, egy egyszerű kis dolog, és mégis annyira el tudja kápráztatni az embereket ez az egyszerűség, bár inkább így a gyerekeknél, ami így utólag így kijött, hogy a gyerekek azok igazán tudják ezt élvezni, meg tanító jelleggel is tud ez végül is működni. Szóval nekem ez így eljutott nekem is a tudatomig, hogy ezt így lehet jól megcsinálni, hogyha elkápráztattam az embereket. És mellette valakit fel akartam hívni a színpadra, mondom, vagy a zsűriből valakit behívok, vagy a közönségből valakit, és akkor csinálok egy ilyen nagy bulit, de nem cringe oldalról. Tehát nekem az volt a fontos, hogy ne cringe, meg megnevettetés legyen, hanem az legyen, hogy én odaállok, jót szórakoznak, és utána meghajlok, tovább megyek. És ez meg is mutatod, hogy te mit tudsz valójában. Valójában amúgy ez is benne van, hiszen ugye valaki, aki színpadra termet, abban nem elég, hogy jól tudsz énekelni. Tehát amit mondtam, tehát nekem... Színpadi jelenlét is sokat tud hozzáadni a produkcióhoz. Pontosan. Nekem az volt a lényeg, hogy ne csak úgy ismerjenek meg, hogy az ember, aki leénekli a csillagokat, hogyha leénekelném a csillagokat, hanem az ember, aki szórakoztatja a közönséget. És abban benne van az, hogy leénekled a csillagokat, de közben meg figyelemmel kísérnek folyamatosan. És hogyan élted meg a műsorból jött figyelmet? Ha mondhatnám úgy is, hogy az 5 perc hírnevet, amit így szereztél a produkció által. Képzeld el, amúgy megnéztem, 7 perc, 4 másodpercig voltam bent a tévében. Bocsánat. Csak hogy biztosak legyünk a dolgunkban. Ez igazából azért is fontos, mert ha bár első körben tovább jutatott a Majka, de utána a Székesnél kirakott, vagy nem tudom, lefelezte a bandát, és ugye abban én is benne voltam, az ugye egy kiesés. Viszont a kiesés, azt nem úgy éltük meg, hogy mondjuk 10 másodpercig benne voltam, és szar volt, menjél, hanem az volt, hogy akkor felépítettek egy olyan sztorit belőle, amihez nyilván kellettem én is, tehát hogy egy olyan sztori lett felépítve, amiben 7 perc alatt van rólam is szó, van a produkcióról is szó, és utána még van egy szórakoztatás része, amit még meg tudtak spékelni, plusz Attilával is, ami még tök jó volt. Szóval egy olyan komplex dolgot összeraktunk 7 perc alatt, amit mondjuk, aminek azért örülök, mert hiába nem jutottam tovább, de mondjuk aki tovább jutott, az benne volt mondjuk 5-10 másodpercig. Na most az kidobott idő, tehát hogy azt mondják, hogy jó, oké, jó vagy, persze Székesnél nem jutsz tovább, de amúgy meg eljutsz a Székesig, de benne vagy 5 másodpercig, azért az nagyobb csalódottság lett volna, hogy tovább jutok, de nem vagyok benne a tévében, mint hogy nem jutok tovább, de amúgy meg benne vagyok a tévében egy olyan dologgal, ami ugyanúgy több milliós megtekintés lett. Igen. És említetted, hogy Dash, Azaria, illetve Betonhofi vonalon is szívesen mentél volna. Az első dalválasztás, a válogatós dalválasztás, tehát a Béla vagyok, hogyha az helyett mondjuk egy Azaria Dash számot vittél volna, mit gondolsz? A második körre, a Székes feladatra esetleg egy plusz erőt adhatott volna, vagy egy más olyan gondolatot a zsűrinek, amiből tovább vihetett volna?
Nézd, szerintem a sokszínűséghez amúgy az is tök jó lett volna, hogy tudok mondjuk ha egy Dest nézel, ott azért egyik énekesebb rap van, tehát ott azért bele lehet ilyen harmóniákat vinni, amit szerintem amúgy tök jól tudtam vinni. Például egy Malibut tök jól el tudtam nyomni, akár még deses hangszínen, meg stílusjegyekkel, az amúgy tök jó lett volna, vagy amúgy meg a Betonhoffi. Tehát én a Betonhoffi bagirával akartam még nagyot szakítani, hiszen ugye így rapperként azért a pörög a nyelv, akkor olyan dolgokat is meg tudsz csinálni, amit mondjuk egy énekkel nem feltétlen, és az is lehet egy tehetség. Sokan ugye azt mondják, hogy a rap az hogy nem zene, de én úgy gondolom, hogy ha tudsz egy olyat mutatni, amivel az embert megfogod, akkor igazából tök mindegy, hogy énekelsz vagy rappelsz, de a végeredmény ugyanaz, hogy előadsz egy olyan dolgot, ami az embernek kellemes. Hol tartottunk? Ezután a műsor után azért egy-két kapu kinyílhatott előtted, gondolok itt a Zsákba Macskára is, ha jól emlékszem, ezután a műsor mintha után ott is szerepeltél volna. kaptál egy meghívást, vagy te jelentkeztél oda is? Ez egy nagyon komplex kérdés, mert amúgy én jelentkeztem első körben, de annak volt ugye egy oka, hiszen az a legjobb, hogyha van egy storyline-od. Hiába vagy nagyon jó zenész, hogyha mellette nincs olyan sztori mögötted, ami érdekessé tesz a nézőknek. Na most én úgy voltam vele, hogy akkor már nyissunk akkor már kapukat, tehát lehet, hogy nem jött össze ez a Sztárban sztáros dolog, viszont lett egy csomó ismerettségi tőkém, amivel egy kicsit előrébb tudtam jutni, és ott például akár itt a castingosoknál, akikkel tök jóba lettem, meg a TV2-es táptagoknál, úgy voltam vele, hogy akkor kicsit menjünk tovább, hiszen ugye jön az új Zsákba Macska évad, és akkor hát Joci meg a Majka, hát ez konkrétan csak be kell lőni. Tehát amikor azt mondod, hogy ott táncoltál velük a Sztárban Sztár színpadán, és akkor utána meg egy wow, nagy comeback, itt vagyok, akikkel együtt táncoltam, csodálatos, tehát hogy végigment a forgatókönyve a fejemben, és sikersztorinak éltem meg. Aztán jött december végén a hír, hogy amúgy meg már nem a Jociék lesznek. Na mondom, ezzel mi lesz. Na mondom, volt egy olyan storyline, amit igazából így vágtak ketté, hát ez nem igaz. De mégis jól jöttél ki belőle végül is. Amúgy jól jöttem ki, de nyilván ahhoz megint kellettem én, hiszen ugye ott még nem tudtuk ki hirtelen, hogy ki lesz az új, ott vártunk, mondom, jól van, attól függetlenül jelentkeztem, még talán lehet is értelme, lehet, hogy akkor nem ezzel a Bélás dologgal megyek, de ugye nekem már az volt, hogy akkor már megmarad ez, hogy ott voltam a Béla, és akkor tetszett az embereknek, akkor maradjak ez a Béla. Valaki beöltözött angyalnak, valaki beöltözött gladiátornak, én meg mentem Bélaként, tudod, de akkor még nem tudtam, hogy ki lesz, de mondom, valahogy majd rákötjük ezt az egészet, és akkor kiderült, hogy hát hogy jön a Dani. Jön a Tideni, meg a Szentevajk, meg mellette ugye ott volt a Bruno, meg a Peti. Igen. De mondom, itt meg az lesz a berúgott gól, hogy ott van a Dani, aki ugyanúgy rapper, ott van Tideni, én meg ott vagyok F-Dani, és akkor már van egy olyan kis gag, amivel már tudod, el lehet így indulni. És akkor mondtam ott a többieknek, hogy mondom, ha lehet, akkor én a Daniék oldalán mennék, úgyhogy így kerültem végül így a Daniékhoz. És ővelük egyébként azóta lett valami kapcsolattartási forma, vagy beszéltek, dumáltok? Nem lett. Igazából én, amikor ugye lement a forgatás, ugye azért beszéltem még pár szót a Danival, mondtam azért, hogy igen, hogy tudom, hogy mi a helyzet, tehát azért egy feltörekvőként nyilván vannak azok, akik megragadnak minden alkalmat, hogy úristen, bárhova beférkőzzenek, hogy akkor jaj, Danikám, hogy akkor csináljunk valamit, vagy valami. Én mondtam neki, hogy figyelj, Dani, én nem olyan vagyok, aki azt mondja, hogy úristen, lefekszem 50 forintért, hogy akkor bármit csak csináljunk, mert nekem mindenképp kell ez az egész. Megmondtam neki, figyelj, én kis hal vagyok, én nyilván nem tudok olyan ajánlatot adni, hogy az ne úgy tűnjön, hogy én a hátadon akarok felkapaszkodni. Mondom, egyszer, valamikor én is ott leszek abban a helyzetben, hogy veled mondjuk tudjunk valami közöset csinálni, hiszen ugye csak aki nem látta esetleg ezt a részt, ugye amikor megnyertem az 1 millió forintot,
oda jött mellém, átkarolt, és akkor mondja, hogy és mire fogod költeni azt az 500 000 forintot, hiszen a másik felé az ugye az övé lesz, és akkor mondom, hogy persze, Dani, figyelj, tiéd lesz az 500 000 forint, de akkor csinálunk egy közös dalt. És akkor mondta, hogy hát ezt majd megbeszéljük a reklám után. Ja, úgyhogy elszórakoztunk rajta, meg nyilván vettem, meg tök jó pacsi, ölelkezés, tök jó volt amúgy, nyilván nem úgy éreztem, hogy úristen a Tideni, meg úristen a Szentavajk, hál' Istennek már, amikor megszülettem, kinőttem, de nyilván jó érzés volt az, hogy olyan emberekkel, akik azért Magyarországon elismert előadók, olyanokkal egy közegben lenni, az azért jó dolog, de nem szabad átesni a ló túloldalára, hogyha nem szabad átesni a ló túloldalára, nem tudok beszélni. Nem szabad átesni a ló túloldalára azzal, hogy akkor most mindent eldobunk, mert ja, itt van valaki híres ember, én meg, hogyha híres szeretnék lenni, akkor nem szabad bekerülni egy olyanba, hogy fantkodok bárki miatt, mert hogy jaj, ő mondjuk elismert, hanem én inkább ugyanúgy emberszámba veszem, hiszen amúgy szerintem az sokkal többet jelent egy olyan előadónak, aki híres, hogy tényleg emberszámba veszik, mint csak az, hogy jaj, te vagy a Tideni, úristen. Bocs, belevittem egy kis ASMR-t. Igen, azért egy elég negatív szemlélet tud így külső szemmel kisugározni. Abszolút. És igazából én is ugye azt vettem észre, még erre a végére rákanyarodva, hogy azzal, hogy benne voltam a tévében, azért az a kapu is kinyílt, hogy nyilván többen ismertek meg. Jókor raktam ki mondjuk egy pont olyan TikTok videót, ami alatt pont a Béla vagyokos zene ment, és akkor az pont nagyot ment, pont amiatt megduplázódott a követőim száma. Tehát amúgy ez egy öngerjesztő folyamat volt, tényleg a tévének még hiába egyre nagyobb a térhódítás az internetre, és egyre kisebb a tévének. De még mindig elég sokan tévéznek amúgy. Még mindig pont annyira, hogy az ilyen műsorokban, hogyha egyszer megjelensz, és esetleg az embereknek szimpatikus vagy, akkor onnantól kezdve megnyerted őket. Tehát hál' Istennek azért tényleg, mondom, volt egy oldal, aki felrakta a TikTokra ezt az egész produkciót, és millió fölött volt az egész Sztárban sztár leszekből, nekem volt a legmagasabb nézettségem. És az amúgy egy nagyon jó dolog, hogy egy olyan dallal, ami igazából nem kéne, hogy fönnmaradjon, mégis fönnmarad, és ez tényleg úgymond újra elhozta ennek a Béla vagyokos zenének a reneszánszát, hiszen ugye most, ha nézed, 2,7-2,8 millió körül volt amúgy az adás előtt a megtekintés, most szerintem már 3,5 millió. Igen. És az azért nem kevés. Tehát, hogy tényleg annyi ember, aki aktív internetező, meg aktív fogyasztó, az... annak, hogy ekkora hatást keltettem, sőt mondok még jobbat, a saját verziómat is kiraktam, amiben ugye van egy représz, nyilván beszéltem ugye a szempölösökkel, akik ugye alapból írták ezt a dalt, átküldtem nekik, mindent megmutattam, és mondták, hogy amúgy tök oké, meg áldásokat adják rá, kiadtam, és ugye az is... Mert több tízezeres nézettség. 57 000 felett. Igen, és 57 000 felett jár, úgyhogy igazából az csak úgy van. Tehát, hogy az nincs az, hogy tele van tolva reklámmal, meg hogy az akkor nézd meg minden. Az csak úgy van, nem kér enni, és folyamatosan heti 5-600-an hallgatják csak Spotify-on, meg mellette minden héten ilyen 1500 néző is van. Tehát összességében amúgy meg nagyon sokat hoz. Tehát, hogy és ez a saját, tehát alapból nyilván a beírott, hogy Béla vagyok, nem az én verzióm jön ki első körben, hanem a 3 millió fölötti megtekintési szempől. És ezzel nincs is baj, mert ővék a nagyobb érdem, hiszen hogy ők nem hozzák el ezt a zenét, akkor én se tudom elhozni. És ezt én meg is mondtam nekik, hogy én tök örülök nekik, hogyha első körben a tieteket találják meg, de annak még jobban örülök, hogyha mellette rákattintanak mondjuk az enyémre. Én kicsit most elvonatkoztatnék a műsortól, és műsoroktól utaznék kicsit az időben. Hogyan jött neked a rapperkedés? Mikor indult neked ez már talán általános iskolába, mintha ilyen infóim lennének felőled? Tekintsünk egy kicsit vissza, igen. Ha nem is általános iskola, de gimnázium, ugye kisgimisként, ugye 5. osztálytól már ugye gimiben voltam, és hát az ember ugye pubertás, mutál, meg minden. 8-ba már elég mély, ilyen basszusos hangom volt, és
énekórán így mondta az énektanár, hogy eléggé kifogytak a basszus hangokból, és hogy jó lenne, hogyha én meg még egy osztálytársam így ketten így fölmennénk, ahol ugye 9-esek kezdenek alapból, tehát 8-osként ez ilyen wow, úristen, benne lehetek a kórusba, ez amúgy tök jó, és ugye vittem végig, hogy akkor basszus, benne voltam, tök jó. Volt egy-két olyan, amikor mondtam, hogy szeretnék én is akár ilyen szólódalt, tehát hogy voltak ilyen lehetőségeim, meg tényleg így énekelgettem. Akkor nyilván jobban benne voltam, tehát akkor folyamatos hangképzésre gondolsz? Folyamatos hangképzés volt, tehát ott azért benne voltam ebben a flowban, ott egy kicsit jobb is volt ez az egész, meg tényleg akkor az énektől kezdtem azt, hogy akkor szeretnék énekléssel foglalkozni továbbra is. Voltam kint ugye kórussal Amerikában is, tehát azért, igen, azért nagyon sok pluszt hozott. Tinédzserként hogyan élted meg, hogy a Nagyalmában ott vagy? Én nagyon szeretek felfedezni. Tehát én nekem a felfedezés, építkezés az, ami ilyen, hogy is mondjam, ilyen emberi motiváció, és tényleg az, hogy felfedezhettem a Nagyalmát, az valami fenomenális volt. Tehát nekem az egy olyan pluszt adott, hogy én eljuthattam zenével, énekkel Amerikába, a Carnegie Hallba ráadásul, tehát azért igen, az azért ott egy elég nagy szó, meg egy elég nagy koncertcsarnok, és az azért adott egy plusz, hogy akkor én továbbra is szeretnék ezzel foglalkozni, de nyilván nem olyan egyszerű kitűnni se, meg tényleg folyamatosan azzal lenni. De ugye lement ez az amerikai út, és akkor ugye ugyanúgy benne maradtam vegyes karba, meg minden, tehát hogy ez azért ment tovább, de amikor több dolgot kell egyszerre csinálnod, tehát mellette még tanulnod is kell. Nekem ugye érettségi után az egyetem végül nem jött össze, elmentem egy logisztikai ügyintézői OK képzésre, tehát én nem úgy logisztikus vagyok, egy logisztikus, ezt szoktam mondani. De nem tudtam egyszerre így a kettőt, tehát ez így amúgy így halább maradt. Tehát a zenével talán 2020 után kezdtem el újra foglalkozni, de akkor már ugye éreztem, hogy nyilván a földön kell maradjak, tehát én nem tudom azt mondani, hogy akkor most semmiből én elkezdek így énekelgetni, meg minden. Nyilván énekelgetek a kocsiban, meg énekelgetek itt-ott. De az más kategória. Az más kategória. Azt én is szoktam, nyilván nem úgy, mint te, de... Igen, az megint egy olyan dolog, hogy persze az embernek megvannak ezek a dallamtapadások, hogy hordozgatni, de azért a hangszálakat is ugyanúgy fejleszteni kell, meg tényleg a technikák, meg minden, tehát hogy én meg azzal úgy lemaradtam, és már éreztem, hogy azért 21-22 évesen, meg ott már inkább 23-24 évesen nem fogok tudni azzal úgy foglalkozni, ahogy mondjuk lehetne, vagy szabadna, nem tudom. Tehát amikor azt mondod, hogy énekes vagy, akkor ott azért van egy olyan technikai háttered, amire azt lehet mondani, hogy wow, tehát hogyha mondjuk elmentem volna a Kőbányai Zeneiskolába, vagy bárhova, ahol profi énekeseket, meg zenészeket képeznek ki, akkor azt mondom, hogy oké, de nem, és nem jártam ugye énektanárhoz se, tehát hogy így elvágtam konkrétan magam mögött azt az utat, hogy én énekes legyek. Mindamellett, hogy amúgy szerintem a hangszínem az egy tök jó, most már inkább átment baritonba, de tényleg ez a basszusos, baritonos, azért egy két és fél oktáv. Az különleges amúgy. Igen, abszolút, tehát hogy olyan, azt mondják, hogy ilyen kellemes, és ezt amúgy approve-olni szoktam, tehát hogy tudom azért azt, hogy vannak sokkal idegesítőbb hangok is. Úgyhogy én úgy vagyok vele, hogy valamit akartam kezdeni ezzel a hanggal, és akkor itt jött első körben az, hogy ami az első olyan zene volt, hogy én akkor azt fel akarom dolgozni, az Transzkapka, és az Újonc Petinek a Kodein című száma. Folyamatosan nyomattam a kocsiban, munka közben, és akkor mondom, úristen, megjegyeztem ennek a szövegét, tudod, az egészet kívülről végig tolom, és akkor jött az egyik ismerősöm, a Knozabi nevű rapper. Freestyle rapper. Igen, ő gyerekkori barátom, de hébe-hó beszélgettünk, és egy nagyobb kihagyás után, így akkor így mondtam neki, hogy figyelj, Laci, amúgy is van otthon egy kis stúdiód, hogy mi lenne, ha fölvenném nálad, mert hogy ezt tök szeretem, és tök jó. És akkor mondta, hogy persze, gyere nyugodtan.
és fölvettük, ott kezdődött ez az egész, hogy akkor hagytam valamit az utókornak, mert hogyha akarok valamit kezdeni ezzel a hanggal, akkor kell valamit hagyni az utókornak, amivel van egy olyan referenciát, hogy nézd, ezt tudom. Nézd, ez egy tök jó dolog, innentől már lehet építkezni. És elindultam egy ilyen, vagy azt mondom a Levini úton, de elindultam egy ilyen úton, ami igazából még a legelején van még mindig, de azért már eltelt egy 4 év. Na most, amit mondtam is, ugye az a legnehezebb, hogy ezt mondjuk egy munka mellett csinálni. Tehát azért 29 évesen itt vagyok, már 8 év ledolgozott munkaévvel, vagy hogy mondjam, és ha egy kicsit a jelenben nézünk, van most 6 zeném. Az valami kevés. Tehát azzal nem lehet még egy előzenekarként se nagyon így fellépni. És hogyan tudsz akkor időt szakítani párkapcsolat, meg munka mellett a zenére? Hát figyelj, ez amúgy egy nagyon jó dolog. Ezt kezdeném ott, hogy amikor ugye elkezdtem dolgozni, és akkor már a zenére is kacsingattam, akkor úgy éreztem, hogy úgy nekem ez az egész kell, de hát nyilván ez pénz, tehát ahhoz, hogy legyen egy tracked, az akár nyúlós összeg. Igen, akár már 6 számjegyű összeg, és lehet nyilván embere válogatja, meg tényleg az alapoktól elkezdeni megint más, meg mondjuk egy barátnál elkezdeni megint más, tehát azért nyilván én nagyon sokat köszönhetek a Lacinak. Ezt a mai napig ugyanígy vagyok vele, hogy én az elején megmondtam neki, hogy bármi is történik, hogyha én tegyük föl, híresebb leszek, mint amennyire kéne, vagy nem tudom, akkor sose fogom elfelejteni, hogy honnan jöttem, és soha nem akarom azt, hogy mondjuk azért neki van neve így az underground szakmában, tehát én sose akartam azt, hogy azt érezze, hogy az ő hátán akarok felkapaszkodni. Tehát én mindig azt mondtam, hogy figyelj, még ha barátság is, még ha mit tudom én, baráti összegbe is megcsinálja, akkor is az legyen, hogy én is ugyanúgy beleadtam, nem kihasználtam, és akkor így letisztáztuk ezt a legelején, hogy ez így menjen, és amúgy meg több számot is neki köszönhetek, ami nyilván nem lett felkapott, de ugyanúgy az enyém, és az már úgy kész. Tehát nekem az, hogy vele voltam közreműködésbe, csináltuk amúgy közös zenét is, meg ugye több live-jában is benne voltam, valamint a Kattox című klipjében is ugye én voltam ugye főszereplő, szóval nekünk azért ilyen tök jó kis útunk volt, és ő elindított igazából ezen a pályán, tehát én rengeteg mindent köszönhetek neki, úgyhogy köszi, Laci. És akkor Lacitól hogy jutottál el Beséig? Na igen, a Lacinál sokszor éreztem azt, hogy a fókusz elmegy mindig más irányba, és pont akkor volt az a része, hogy ő inkább így a TikTok live-okra ráfeküdt, hogy akkor ő azzal próbál benne maradni a szakmában, és úgy éreztem, hogy ugye a fókusz arról, hogy akkor az én projektjeim menjenek, azok úgy nem voltak annyira fontosak, vagy nem tudom, hogy mondjam, úgy éreztem. Kicsit háttérbe szorultál. Kicsit így háttérbe szorult, és úgy voltam vele, hogy akkor nem tudom, hogy most ezzel mi lesz, de nyilván nem mondtam róla le, hogy tehát ugyanúgy beszélgettünk, meg ugyanúgy barátok maradtunk, de ugye a szakmai dolog az meg egy kicsit átment másfele, és akkor ugye volt ez a Starban Star leszekes dolog, és ott, amikor kitaláltam azt, hogy akkor jó ebből csinál, tehát, hogy kicsit összefort... Valahogy kamatoztatni szeretnéd, gondolom. Igen, de összefort ugye az én nevemmel is, minimálisan, de akkor is, tehát, hogy a második reneszánszát ennek a zenének én hoztam el, és akkor így úgy voltam vele, hogy akkor egy kicsit úgy magamévá is formálom, hiszen mondjuk ez egy alap, egy ilyen gyerekdal, vagy valami, inkább ilyen sima... lofi pop, vagy nem tudom, hogy határozzam meg ennek a stílusát, de ugye én a rap részről, a rap nekem az jobban fekszik, akkor legyen egy kicsit rappesebb. De így úgy éreztem, hogy ugye a Laci ugye ezt nem azt mondom, hogy nem támogatta, mert nyilván mindig támogatott, de éreztem, hogy ezzel most nem tud úgy foglalkozni, és akkor volt az, hogy írtam Besinek, Bodor Besinek, aki ugye BSV-be is krútag amúgy, tehát... Meg dolgozott több nagy nevűvel, nagy bogékkal, de így tényleg több
Abszolút. nagy bandával is dolgozik. Igen. Tehát egy nagyon tehetséges hangmérnök végzettsége is van, úgyhogy őt nyugodt szívvel ajánlotta amúgy is a Laci, még régebben is, hogy amúgy ő is volt, hogy nála vett föl zenét, és akkor ugye ezzel megkerestem a Besit, hogy akkor ezt a zenét szeretném megcsinálni, elküldtem neki a szöveget, hogy ugye ez lenne nagyjából, megbeszéltük egy időpontot, fölmentem hozzá, fölvettük ugye a zenét egy random YouTube-os alapra, mondtam neki, hogy ehhez valamilyen egyedibb kéne, és ugye megcsinálta az alapot is hozzá. Először kétfajta volt, a végén egy kicsit ilyen goásbeütésű volt, tehát amit én végleges verzióként kiraktam, az ugye a első részének a beat-tel kapcsolatban az első része ugyanaz, mint a második, de ő egy kicsit ilyen goásabbra vette, mondom, ez nem biztos, hogy így populáris marad, ez így marad, de meg volt benne a fantázia, meg egy remixbe el tudtam volna képzelni, de mondom, az alap az legyen, csak tényleg ez a hülyek maradni az alapokhoz, de mégse. Úgyhogy végül is Besi volt az, aki ezt az egész zenét ezt így lezongorázta, és ugye innen kezdődik végül is a történetünk, hiszen azért tényleg nagyon jóba lettünk, ilyen baráti viszony, és ez azért már most voltam előző héten nála, és az a harmadik zene, vagy negyedik zene, amit már nála. Akkor készülőben van. Igen, erre majd egy kicsit majd így visszatérhetünk, még egy jelent meg a jövőt kapirgálva, de igen, most készül ugye egy új saját zene. Feleségemmel ugye csináltunk 2 zenét, még tavaly nyáron, amikor kidobtuk, meg ugye ez a Béla, ez a 4., úgyhogy inkább a 0. első. Inkább maradjunk ebben. De tehát, hogy tök jó, ez már lassan 1,5-2 éve tart ugye ez a összeköttetés. Úgyhogy így kerültem a Besihez, és tök örülök neki. Kicsit mondta, hogy ugye a beatekkel, ugye az alapok készítésével nem igazán, inkább a mixmaster meg a felvétel, ami inkább az ő reszortja lehet, és akkor így a legújabb zenénél már ugye a Genov Patrikot kértem meg, ő is rapper, meg tényleg producer, ő is nagyon tehetséges fiú, őt kértem meg, és akkor ő csinált nekem ugye egy új alapot, ami ugyancsak egy gag lesz a legeleje, úgyhogy elárulnád, de hogy mire számíthatnak a követőid? Csak annyit mondok, hogy ez egy fa, ez egy fa, ez egy fa, ez egy fa, ez egy fa. Valami ilyesmi. A többi meg hallgassák meg. Igen. Most a videoklippel úgy voltunk, hogy akkor már a gag, akkor csinálunk hozzá egy ilyen nagyon ultragagyi mémes videoklippet fogunk csinálni Fannival. Nagyon, ahogy megvan így már a fejemben, nagyon vicces lesz. De amúgy mellettem meg komoly. Tehát, hogy úgy maga a zene, az meg abban meg nagyon okos rímeket írtam bele, tehát, hogy amúgy meg... Tehát ellensúlyozod a komolyságát. Úgy ellensúlyozom. De figyelj, azért a mai világban szerintem szükség van erre a kicsit elvonatkoztatott fura humorra, mind zenében, mind másban, hogyha azt nézzük. Abszolút, hiszen ugye akkor maradt fönn. Tehát, hogy ha úgy nézed, zenében, irodalomban mindenről írtak már. Nem tudsz úgy újat mutatni. Tehát nem tudod elmondani, esetleg el tudod mondani még 86 000. változatban, hogy szereted a másikat, de... Meg hogy honnan jöttél, mit igen, van, igen, hogy az utcáról jöttél, hogy minden... Nem, rappernek titulálva magamat, nyilván a hitelesség az mindig nagyon fontos volt nekem, de soha nem... Tehát én megmondom őszintén, hogy nekem egy tök normális gyerekkorom volt, és nem tudnék arról hogy mert az utcán amikor cigiztünk meg, de nem voltak ilyenek, tehát én nem fogok így beleírni. Nem lenne hiteles. Igen, nem fogok drogokról énekelni, meg greppelni, nem fogok hogy én minden alkoholt, most azt, hogy elmentem buliba és alkoholizáltam, most arra nem fogok zenét írni. Egy kicsit a zenéktől elvonatkoztatva, belekóstoltál a reklámfilmek világába, hogyha fogalmazhatok így. Gondolok itt a Millire, nem tudom, kimondhatom-e. Ez hogy jött?
Hú, nagyon utánam jártatok. Nagyon jól, köszönöm. Igen, jó, nyilván fönt van azért, meg tényleg büszkén vállalom, vagy nem tudom, ez nem egy rossz dolog. Kérlek szépen, ez úgy indult, hogy ugye én, mivel területi képviselő vagyok már 6. éve, most jelenleg a 3. cégnél vagyok, ami ugye ezzel kapcsolatos. Ez csak egy kis fun fact, a feleségem, amikor ismerkedtünk, amikor mondtam neki, hogy területi képviselő vagyok, képviselő megragadná, és mondta, hogy képviselő, parlament, akkor biztos gazdag ez a srác. Nem. Tehát nem, de amúgy meg ugye járogatok üzletekbe, a brandet építem, én vagyok a brandnek az arca, mint egy ambasszador, rendelésfelvétel akármi, és ugye egy cégnél kezdtem még tavaly előtt, ahol hát ugye fehér tejtermékekkel foglalkoznak. Szerintem jobb, ha így körülírom, de nyilván amúgy elmondom, a Pöttyös Túró Rudinak a cége. Ez szerintem egy jó reklám pluszban. Akartam valamiben megint belekóstolni. Mindig valamiben belekóstolok. És akkor úgy voltam vele, hogy amikor jött az új termék, a Rudi Kornis, akkor elkezdtem kattogni, hogy úristen, erre valami nagyon blőd, valami nagyon kis vicces TikTokot akarok csinálni. És akkor mondom, unikornis, úristen, az egyik ismerősömnek van egy unikornis jelmeze, és így egyből írtam neki, felhívtam, mondom, figyelj, kell az a jelmez, kész, és konkrétan amikor ezt kitaláltam rá, egy 3 órára, már meg volt vágva az a videó, hogy akkor Rudi Kornis jelmezbe beöltöztem, akkor még jó kis szőke hajam volt befestve. Jó kis szőke hajjal befestve állok ott a rózsaszín unikornis jelmezbe, és hát megmutattam azért nyilván a cégnek, hogy hát figyeljetek, hogy ez nem gáz. És akkor mondták, hogy ez amúgy egy nagyon jó, tök jó ingyen reklám, meg nyilván nem vártam érte semmit. Mondták, hogy ugye a céges autóval jártam, az is benne volt, azt nem kellett volna belerakni, de amúgy meg approve, tehát hogy nyugodtan kirakhatom, meg minden, tök tetszett, meg rengeteg pozitív visszajelzést kaptam, hogy tök jó, én vágtam össze, ugye pont a Lacit kértem meg Knozát, hogy ugye vegye föl, és tényleg, tehát az is egy tök sikeres dolog volt, és akkor ugye a cégem meg amikor kijött a Rémtúró nevű új krémtúró, akkor írtak, hogy figyelj Dani, hogy amúgy is tök sok követőd van, és hogy mi lenne, hogyha te lennél az egyik reklámarc, és mint influencer szeretnénk veled együtt dolgozni, és így, tudod így, úristen, mi a franc? És, egy szintet lépett már úgymond a influencer karriered. Igen, mert én alapból nem azt akarom, hogy akkor úristen legyen millió követőm, és akkor reklámozzak minden jött-ment céget, mert nem ez a cél, én még nem akarok hiteltelen lenni, tehát hogy amivel én egyetértek, nyilván azt szívesen reklámozom, meg szívesen bemutatom, de mint láttad, ugye úgy voltam vele, hogy a cégem nem kellett nekem az, hogy most egy tálca Rudi Kornist hozzám dobjanak, tök szívesen megcsináltam, referenciának is jó ez amúgy, hogy látják, hogy ezt is tudom, mindenre azt mondom, ezt is tudom csinálni, azt is tudom, azt is tudom, majd mindjárt erre rátérek, és ugye kaptam érte egy tálca ilyen rémtúrót, és tudod, úgy voltam, hogy hát figyelj, ez tök megérte, és nem azért, mert hogy kaptam érte valamit, hanem azért, mert honorálták azt, hogy én tudok tényleg valami minőségit csinálni, mert hogyha most hogyha valami szennyet csináltam volna... Akkor úgyis azt mondták volna, hogy hát figyelj, ezt felejtsük el. Igen, de érted, amikor minőségi kameraeszközzel fölveszem, minőségi hangeszközzel fölveszem, és utána minőségi ilyen összevágom, akkor nyilván az eredmény az, amikor azt mondják, hogy persze csinál, csak akkor szabad kezet kap, és kaptam szabad kezet, tök jól megcsináltunk egy ilyen kis vámpíros videót Fannival, és tényleg az is megdicsértek, és én olyan ember vagyok, akinek a dicséret az tényleg fölviszi 120%-ra a motivációt. Tehát nekem, hogyha ti most itt lecsesztek, akkor itt lemegyek. Tehát annyira elvesztem minden motivációmat, de tényleg azt mondod, hogy figyelj Dani, nagyon ügyesen veszed a levegőt. Hallod? Kész, végem van. Nem lehet hallani, úgyhogy ügyes vagy nagyon.
Köszönöm. Új, de jól esett. Igen, úgyhogy...